Simicskó István volt a díszvendége a Gáva Vencselői Lakossági Fórumnak. A kormánybiztos az eseményen elmondta, szívügyének tekinti a megye fejlődését, ezért arra kérte a választópolgárokat, kellő felelősséggel hozzák meg a döntéseket az október 13-ai önkormányzati választásokon. Én arra kérek minden Szabolcs-Szatmár megyei polgártársamat, hiszen én magam is itt születtem 1961-ben Tiszalökön, hogy azokat a helyi jelölteket támogassák, akik hitelesek, akiket úgy éreznek, hogy értük dolgoznak, és én úgy látom, hogy amerre én most jártam a megyében, itt Gáva Vencselőn is egy kiváló polgármestert ismertem meg, aki szeretné folytatni ezt a munkát az itt ülő emberek érdekében. Én bízom benne, hogy a folytatásra meg lesz a bizalom, hiszen az elmúlt egy évben polgármester úr Berec János kiváló munkát végzett, a település elindult a fejlődés útján. Nyilván szükség van a kormányzati támogatásokra, és szükség van arra, hogy fölismerjék azokat a lehetőséget, amelyekkel a kormány számos programmal segíti a falvakat, a nagyközségeket és a városokat is. Berec János tavaly szeptemberben az időközi választás után vette át Gáva Vencselő vezetését. A polgármester kiemelte, hivatalba lépésekor a község gazdaságilag és morálisan is mélyponton volt, amin az elmúlt egy évben nagy mértékben sikerült javítani. Úgy gondolom, szükség volt arra, hogy egy új arc, egy új irányvonal kerüljön be a település életébe. Éppen ezért az élére álltam egy olyan összefogásnak, amely ezt képviseli, és én a mai napig ezt próbálom képviselni a településen. Ezt is tartom a legnagyobb tettnek tulajdonképpen, mind amellett, hogy gazdasági és pénzügyi vonalon is elég sokat tettünk már a település jövőjéért, helyre tettünk dolgokat, tovább vittük azokat a beruházásokat, amelyek elindultak már az előző időszakban, de sok forrás hiányos volt. Ezeket is sikerült befejeznünk. Vinnai Győző, a választókerület országgyűlési képviselője elmondta, az elmúlt években számos fejlesztés sikerült véghez vinni a pályázati lehetőségeknek köszönhetően. Uniós forrásokból és hazai forrásokból valósultak meg az elmúlt években fejlesztések, amelyek a közintézményeket érintették, iskolákat, óvodákat, orvosi rendelő több is megújult ebben a térségben. Útfejlesztési program, most is éppen Nyírszőlős a Bújj útig tart egy ilyen útfelújítás, vagy a nyugati elkerülő is ebben a választókerületben van. Tehát a nyugati elkerülő, amely Nyíregyházát kerül el nyugatról, ennek a térségnek jelent könnyebbséget, hiszen Ibrányból, Gáva Vencselőről, Tiszabercerről lehet elérni az autópályát sokkal hamarabb, és ráadásul nem kell bejönni Nyíregyházára, tehát Nyíregyháza forgalma is könnyebbé válik a nagy körúton. Vinnai Győző hozzátette, a közelgő önkormányzati választásoknak nagy tétje van, hiszen, mint mondta, csak megbízható településvezetőkkel és képviselőtestületekkel tartható a már megkezdett fejlődési ütem a térségben.